Szevasztok! Vasárnap az év legjobban várt találkozóján Újpest 1-0-ra győzött Fáj utcában, utána pedig megrendezték a Super Bowl-t. Láttam, hogy sérobban hozom azt, mint aki hát rottyom volt egész héten, és aztán megnézte a Super Bowl-t, majd elment dolgozni, majd most beszél róla. Ez, hát mindegy, tudtad, hova jössz, egymás között vagyunk. Kik játszottak? Igen, Philadelphia, Kansas City, hát ugye sokan vannak, akik hát úgy jönnek ide, hogy ne tudja, érted, kik voltak ezek. Szín az megvan, ugye. Miles Sanders nevű, melyikben van? Azt nem mondom, most már elérte. Most mindenki jegyez meg, a vége a szezonnak. Első playben betekintést ad a jövőre. Mennyi a haszna lesz? Nem a hátralévő karrierje van, hogy ezen a napon. Mert hogy elindul, puff, kipattan a labda hátra. Nagyon jó volt Miles. Majd jóvá tezed, mi? Nem. Jobban járnak Devonta Smith keresésével, aki nagyot nyekken minden tekül után. Ugye Chiefs defense meg akarja félemlíteni 65 kg-os fiú taszigálásával az ellenfelet. Megrettennél ott lenni Devonta csapattársa. Hát ez nem jön be. Mert ugye a nagy fiúk a falban, Eagles megmutatják pass protection dominanciájukat. Devonta Smith is beáll ebbe pass protectionbe, hát aki ilyen bójaként állt helyt Hurts megindulásánál. Tudatosan balra tereli őt Chiefs D, mert onnan nem tudja eldobni ballal, ugye. De hát ott is lehetséges first down-t futni. Nem olyan jók a számok, hogyha pálya azon harmadába zavarják, de látod, most mégis megcsinálja. És javít akkor a számokon. Mélységi felderítés az nem jó az AJ Brown-nak. Egy kisebbből Goddard sikerrel mutatkozik be. Némi dajkálás után újra Smith-t látja meg Hurts, akinek a vékony lábát hát nehéz megfogni, ugye. Ellopódzik 11-esre. Boston Scott erőfotball, Gainwell-lel bejönnek, kombinálják egymást. Ketten majdnem 3 méter magasak, ugye, ugye futó poszton egymás nyakába állnának, hát akkor rettegnél. Tarthatatlanok vörös zónában természetesen. Kenny G könyöke leért az egyjardoson, innentől kezdve ő számít annak, Gainwell. Elvette Galladay-től ezt a csodálatos titulust. Jaj, hát hol az övem? Nehogy el, majd meggyalázzuk a csendőrséget, még véletlen valaki elfelejteni, ki lett a bajnok mindenbe. Ja, itt, tessék, jöhettek. Azért láttam a majmolást, Mahomes. Gyanús vagy te nekem. Feliratkoztál. Na, hol tartunk? Len volt a könyöke Kenny Gainwellnek az egyesen. Onnan begördül a páncélautó. Jól tönkretette a gyepet. Biztos az a baj, hát nyomozzák azóta is. Miért ilyen szar a gyep? Ugye, a Super Bowl mérkőzésen. Arizonában. Hát azért összejárkált a lánctalpas. Hát igen, az mondjuk nem segít. Touchdown-t azért elfogadják így is. Bevitte Hurts 7-0. 10 éve nem láttunk ilyet. Hallod, hogy egy offense fölmegy a pályára a Super Bowl-on, aztán egyből TD. Nem az első playből, de drive végén. Hát utoljára itt a Joe Flacco csinált. Nem véletlen tartogatta ugye az Eagles, csak kilopta tőlük az a szemét Jets. Nem én mondom, hogy szemét, hanem a Flacco mondja saját kenyíradójának. Pánikba eső Chiefs. Így, a 0-1, de most mi legyen velünk, ugye, egymásra néznek, széttárják a karjukat, egyszerre Mahomes is, Andy Reid is, hát mindegy, akkor dobdod a Kelce-nek, hát most ki tudja, hogy működik-e, 20 yardos play action pass, ki ilyen white szemű NFL néző, már visszatérő, nagyon-nagyon figyeli a ligát közelről, azt talán számított hasonlóra, hogy majd a Mahomes dobja a Kelce-nek, igen, ilyen szokott lenni. Akkor bemutatja a quarterback, hogy a bokája milyen jól van. Rögtönzött sportorvosi vizsgálatot tartanak neki a Philadelphia védői. Ideig gyere, akkor ott a bokáddal fordulj, jó. Akkor figyelj, másik szemedet takard el, úgy menjen a dobás.
neki fontos, érted, mert Mahomes így dobálgat, úgyhogy mindent le kell ellenőrizni már itt az elején, nem már valami baj lesz. Pacheco indul meg, dupla motion-nel ellentétes irányba, úgy fut, mint akinek talán soha nem lesz már esélye Super Bowl-t játszani, vagy bármilyen társas játékot. Első idénye, fiúk, lehet, hogy az utolsó, hát hetedik körös vagyok, gondolja Isaiah, beleveti magát a mérkőzésbe. Chiefs-be vagy, még van egy 3 év a szerződésedből, lehet lesz még playoff match, de hát azért add bele, ami még kifér. Travis Kelce, így kell mondani, ugye, mert többen vannak. Ó, mondjuk labdát általában az egyik szokott kapni, másik csak adja. Ugye, az nem kerül be soha itt az összefoglalóban, milyen jó volt a snap. Szóval akkor így mondom, akkor Travis Kelce lefordul Epps-ről, majd a célterület irányába iramodik meg, követi a labda. Touchdown. Mit lehet ellenük tenni? Ugye mit lehet ezen a Mahomes Kelce kapcsolat ellen tenni? Meg kell várni, míg elmúlik. Ugye nekem is, hát, nekem a náthára javasolták ezt, ugye a Google doktor. Szóval itt is azt lehet csinálni. Kelce levédekezhetetlen, ha most mi legyen? Ha megvárod, hogy ne kapja el, érted? Tehát most ez. Valószínűleg nem lesz 10 drive-ból 10 TD. Úgyhogy odaállsz mellé, próbálod, toszogatod, aztán előbb-utóbb majd nem passzolnak neki, érted? És akkor így meccs végére kialakul, nem lesz neki 25 elkapása, mert most hát ó, persze úton van, rosszul néz ki, jaj, nem tudunk mit csinálni. Majd elmúlik. Pascal, támadó pass interference, ez indítja a drive-ot az égőznél, hallod? Régen erősítettünk akkorát, mint amikor a Pascalt elzavartuk a Coltsból. Zsák levegőre cseréltük, oxigén dús. Most akármikor felküldtük, ugye, így kiengedtük a zsákból, nem csinált pass interference-t. A levegő, bezzeg a Pascal. Úgyhogy most itt van, egyből jelentkezik. Hallod, komolyan mondom, rettegek, hogy a Shane majd visszahozza, van edzőnk. Nem csináltam sürgősségi blogot, vagy a blogot, hát azt nem csináltam, ugye, meg vlogot se, vagy ahogy a First Lady mondta, hirtelen blogot. Nem csináltam róla a Steichen edzőről. Nem azért, mert nem érdemli meg, vagy mert a Super Bowl-nak a napján találtuk ki, hogy ő legyen, hanem mert hát nem tudtam egyenesbe jönni, de úgy megérdemelte volna. Na majd még jövök a héten Steichen edzővel, következő bajnok csapatnak az edzője. Úgyhogy hát elvileg akkor ez fontos. Csak a Pascalt vissza ne hozza, bazd meg, de az biztos, hogy azzal kezdi. Akkor Indianapolis, ki is volt ott? Ó, Zek, te tudod, akkor hol kell bekanyarni a stadionhoz? Meg ne tudjam, hogy visszajön. Na, hát akkor 20 yard kéne itt az opi után, az nem jön össze lólépésből. Mesteredző Steichen, ilyen tiszteletből a leendő csapat a Colts iránt, csak ilyen útvonalakat rajzol fel, ami ilyen lólépésben van, de Hurts-öt kiüldözi pár gyalog a pályáról. Na legalább megnézzük akkor Szittya magyar sípost. Meggyógyult Áronunk. Itt akkor nézzük a pantolást. Jó, elment. Kiváló. Szittya kameruniakat meg Damukong Su képviseli ezen a meccsen, aki belenyúl valakinek az arcába. Kapjuk a bejelentést, hát első zászló valaha tőle. Több nem lesz, azt ígéri. Kelce felé, harmadik labda, Travis, 60 yard. Utána nem látsz engem, mutatja. Várom a bütykös integetést, John Cena pedig a csekket a jogdíj miatt. Philadelphia defense résen van, amikor adja a hülyét Kelce, meg Juju, vagy Miki volt a másik elkapó, és megy a screen a másik irányba McKinnonnak, 7 yardosra limitálják őt. Egy rolloutnál hozzáérnek a játékmesterhez, aki előre lapátol egy paszt, de nem jön elkapásra. De mindig figyelni kell, nagyon vigyázni, mert jönnek ezek a shovel passzok. Volt az égőzben is egy ilyen manus, nem mondom a nevét, mert még kisebb termetű kutyáknak testére bajuk lesz. Butkert megzavarja, hogy a 25 yardos vonalra felrajzolták a Super Bowl logót. Na most, hogy a logóból rúgsz kapura, akkor már tudod, hogy fiú, hát ez messze van, itt baj lesz. Úgyhogy beleszédül félpályásnak itt távolságba, aztán kapufára rúg.
pedig igazából ez csak 42 yardos volt öreg, nem 62. Jalen Hurts megindul, nem talál ki a bolyból, újra próbáld, meg újra nem talál ki. Akkor se 3. és 4, arra beugrik a playoff Frankie Clark. Playoff Frankie nem volt valami hajde playoffos, itt alapszakasz Frankie volt. Sose jár le a szerződése? Nem, még mindig nem. Goddardnek tapaszt, de rég láttam már tapaszt, megmondom neked. Hát pályán ugye, meg polipot, az meg még régebben, az milyen jó lenne, itt egy tapaszt polip. Az még odébb van alatt, de hát még ilyenekkel is várnak rám ugye ezen a meccsen. AJ Brown a Fayetteville State-es gyerekkel néz farkas szembe, fizikális párharc, azt biztosan lehet tudni, elkapó nyer. AJ Brown, jól felkészültél ebből a Fayetteville State-es fiúból? Nem tudom, hol van Fayetteville, bár én valahonnan onnan származom, de vaktérképpen nem tudnám megmutatni. Mit tudsz erről a Joshua Williamsről, AJ? Hát azt tudom, hogy nagy, nagyon erős, igen, és elnyomom a picsába. Jó, hát ezek megfelelő válasz. Ezt a pakol pályán, igen. Sok videózás, ugye, hát azt teszi nagyjá AJ Brown. Akkor menj előre, javasolja neki Jalen Hurts. Mit szólna AJ? Szalad csak előre. Fájós vállammal előre vágom neked a labdát. Nézzük, McDuffie áldozatként vesz részt a play-en. Hosszú touch. Volt már olyan, hát el is vihetted volna McDuffie. Hát, miért van itt ez az Arthur Juan Brown Jr. nevű ember, röviden AJ Brown? Azért, mert ha előre vágod, akkor az övé. Engem nem érdekel, hogy előnyösebb helyzetben van a védő. Ja, és akkor mi lesz? Most én innen előre vágnék valamit, valószínűleg az AJ Brown vinné el. Hiába vannak emberek milliói előnyösebb pozícióba, érted? Hogyha kell, akkor ő viszi el. Úgyhogy egy távoli TD-t tudtunk itt megnézni. Azért jött el ide AJ Brown Tennessee-ből. Előre vágják, meg lesz a hosszú TD, kész. Javon Hargrave meg minuszban szerel. Jujut pedig Bradbury kikapcsolja. Three and out. Lehet ilyet? Super Bowl-on, Chiefs meccsen. Jó, ne féljél, Mahomes majd a defense megoldja. Hiszi is, meg nem is. Goddard, screen pass, már kialakul a karaván előtte, mikor lehúzza Rookie Watson cornerback. Nagy szerelés. Hurts akkor leforogja playoff Clarkot. Grunt foci, alakul, kikeresi, kisegít, vissza neki Pascal. Mutatja magát, first down Pascalnak, nagy erősítés. Meg kell tartani, fiúk, ne engedjétek el a Steichennel. Gainwell, 9 yardja után szeumáló false start. Hát tilosban parkol a páncélautó. Ilyet ki engedett meg? 3. és 6. Hurts felköhögi a labdát. Bolton megtalálja, befut vele a linebacker touchdownra. Hát maradni kellett volna a Wentznél. Csak az a vége. Itt a Philadelphia elmúlt 3 évének. Nem? Hát a Carson Wentz biztos nem vesztette volna el a labdát a Super Bowl-on. Kérdezzétek meg a Commanders-t, fiúk, elvesztette? Ja, nem. Elég messze voltak attól, hogy ő itt elveszítsen labdát a Super Bowl-on, ugye? Maradt volna Wentz, akkor itt most nincs turnover. És akkor küldhettétek volna hozzánk a Hurts-et. Kicsivel jobb lett volna az én szempontomból. Csapatépítés az nem biztos, hogy ilyen jó néz neki. Na mi lesz, fiú, akkor szétesel fejben? Jalen Hurtsnek felteszik a kérdést, naívan a költői? Mondja, hogy nem. Elnézést kérek mindenkitől az elvesztett labdáért, és akkor most egy touchdown drive-val visszaállítom a különbséget. Így mondja, mindig higgadt fiú. Nem hisztizik? Hát az egy másik játékos volt, ő nem hisztizik. Jó, hát akkor nézzük, hogy visszaállítod. Bebizonyítja egy dizájnolt futásnál, hogy képes a labda szorítására, akár a play végéig. Jalen Hurts. Play action gránát, az mondjuk önveszélyes, de AJ Brown zavarja a védőket. Úgyhogy nincs interception. Boston Scott-nak rövid screen pass, átdodzsemezik a sárga vonalon. Gainwell és Hurts megiramodását jobban védik, de hát Sirianni tudja,
támadni fog negyedik és ötre is. Negyedik és mennyi, amire nem támad? Nem találták még ki azt a számot. Empty formációból quarterback draw futás, kihasználja széthúzott pályát lánctalpas quarterback. Vörös zónában újra 4 kísérlet kell, de csak 2 yardra van most szükség. Negyedik kísérleten ugratás, hát belógott bőven ott egy Kansas City sisakos ember. 4 yardról meg befut Hurts. Igazi futás, nem gurulás. Ez most rushing TD. Megvan vele McNairnek a rekordja. Legtöbb rohangált yard irányítótól Super Bowl mérkőzésen, ez megdőlt aránylag korán. Jó, hát ez egy lényegtelen rekord, majdnem értéktelen. Jó, bocsánatot kérek, hogy megdöntötte akkor. Sok focizás után végül ugyanúgy közte 7, mint amikor felmentek. Igaz, hogy egyenített a csíz. Visszavették, de... Hát Mahomes, gyere! Sok minden történt azóta, hogy láttunk a gyepen. Most egyenlíthetsz. Több mint 2 perc van. Ó, rengeteg idő. Kellene hozzá egy nagy lépés. Valdez-Scantling nem teszi meg. Ő kifagyott 2 hete. Ne keresd tőle, hogy bármi haszon jöjjön. Orlando Brown false start. Idén melyik Brown nevű játékos fogják első körért elcserélni? Majd itt van Orlando Brown. Első körért elment. AJ Brown, beszélgettünk róla. Marquise. Ugye már Marquise már volt, tehát ő se lehet. Amon Ra, hát ő meg Saint, szóval Saint Brown az nem számít. Többi Brown nem éri meg, már pedig valakit el kell vinni első körért. Reddick sürget, eközben a pályán. Hassan Reddick sürget, de Mahomes nem lehet szekkelni. Eldobál legrosszabb esetben a földre. Azért tanulta a 2020-as döntőből, úgynevezett Tampa Bay ellen. Hát ott eléggé sok baj volt, ugye. Ütötték, szekkelték, hát akkor Mahomes levonta a következtetést. Soha többet nem engedek szekket magamon. Jó, ez mondjuk közelebb visz a győzelmekhez, mint ahogy azt látjuk egyébként, de hát előtte is azért voltak. Meglódul Mahomes. Edwards kiszedi, bokája megfájdul állítólag Mahomesnak, hát arckép alapján. Jön a szünet, szóval nagyon sok szódát. Rá tudnak majd locsolni, nem kell izgulni. Másfél perc még addig. Kavi, korrekt punt return, 43-asra saját térfélén. Gainwell csak maszattól, Devonta Smith viszont hosszú telefonálós elkapás. Oda tartja a labdát a füléhez. A bírók már semmit se hisznek el neki. Az NFC döntő után, hogy ó, persze, megfogtad mi? Dombi Tiborrá változott Devonta Smith, hogy ó, persze, fölrúgott a védő, majd beadjuk a büntető, mi? Hagyjad már. Devonta Smith, elkaptam, most tényleg, hát belül volt a lábom, itt a kezebe birtokomban. Birtokodban volt, persze, adjad, mert nem volt az meg. Elveszik tőle a labdát a bírók. Nem nézik vissza esetleg, hogy mit nézünk vissza, úgyis csalsz. Dobálod magadat, meg belül maradsz. Nem adjuk meg. 3. és 1. Chris Jones rávetődik a páncélautóra. Baleset veszélyesnek hangzik, ugye? Áttolják őt is. Hát mire számítottál, Chris? Már elkezd reménykedni a Chiefs, hogy távoli, kihagyott field goalra limitálja az ellenfelet, amikor AJ Brown fog egyet a sárga vonalon, és 22 yardot hiakozik előre. Elfogy az idő, így Elliot besétál, és 24-14-re módosít közeli logóból. Kiemelt mennyiségű narancs fogyhat, hiszen Tanzdel Fesztivál miatt hosszú felkészülés van itt a két fél idő között. Pacheco inkább labdaéjséget mutat kezdésképpen, semmint narancsot. McKinnon pedig a fullback helyéről indul meg ügyesen. Regulár szezonban látott évvégi dominanciája után egy eléggé halovány playoff jutott Jerick McKinnonnak. Lehet, hogy a rendszer tette nagyjá, nem saját tehetségből jutott el olyan magaslatokba fenteziben. Mahomes stiff armolná a nála egyébként gyorsabb Jordan Davis-t mért idő alapján. Közben dobna Kelce-nek mélyre, mármint hogy nem. Inkább alacsonyra,
Igen, azt kellett volna mondani. Nyilván sikerül. Oké, okay. Tehát itt azért egyszer sok mindenre kell figyelni. Paraszt belsővel maga elé pörgeti Kelsey, jó az a passz. Sky Moore felé él a bizalom. Az mit jelent? Az, hogy egy jet sweepet adnak neki. Mahomesnak a lába meggyógyult. Ez nagyon úgy néz ki ennyi alapján. Akkor ugrálás, dobás, kettő kombinálása. Justin Watson elkapja labdát. 3 év alatt lett 2 gyűrűje Justin Watsonnak. Megnyerte a Buccaneers-el, megnyerte a Chiefs-el. Lejárt a szerződése, csak mondom. Úgyhogy Texans hívná. Mondjuk ezen a néven nem vennék föl. Újra bedől a terv. Mahomes kifut a játszótérre. A zsebből elkerüli a mérleghintát, mászókát, homokozó. First down futás. Mind kikerülte. Gólhelyzet. Jet McKinnon kívül ragad. Pacheco bejut. 34 perces tánccal készült gólöröm gyanánt. Ledarálja 7 másodpercbe. A zanzásított a taps. Extra pont, jó. Miles Sanders újra a harctéren. Elejti a paszt. Mákja, hogy nem lett fumble. Idén draftolnak egy új futót. Ezek a Philadelphiák. Szerintem már edz a dakotai havasokban. Nevet nem mondok. Akit bulldozernek hívtak. 1/10-re. Lehet, hogy elérhető lesz. Hunter löbetű. Ő majd ezeket megfogja. Aztán ott kicsivel jobb lesz itt 2 páncélautó lesz egyszerre a pályán. Sanders keveset tesz hozzá, javítani kell. 3. és 6. Messzebbre nézeget a sárgától, Hurts. Goddard lesz az embere, akit egyébként nyulak neveltek. Újra jól passzol Hurts. Jól passzoló Hurts van velünk ezen a találkozón, akit azért a szezon nagy részében láthattuk. Ő csak a kommandó tudta lepofozni valahogy. Hát Mákkal leginkább úgy tudtak győzni ellene. Taylor Heineke. Hát meséld el, mi a titkod. A Mákon van. Ó, hát most mondjuk sokat segít. Le is győztétek az Eagles. Senki más nem tudta őket legyőzni, hogyha jól dobta a labdát Hurts. Már pedig most milyen jó dobja. Itt például a Goddardnek. Quez Watkins életjelet mutat, hát akkor eredj távolra te is. Thornhill eltakarja. Elment a tippem. Azt tippeltem, Quez Watkins behúz egy hosszú távoli löketet, de hát nem húzta be. Ezen múlik a mérkőzés, ugye. Delay, 3. és 14. Goddard rácsára tapaszt egy labdát Hurts. Bátorságot is dicsérendő megadják. Ugye nem valami rövid, nem valami jakkeresés, hanem akkor mennyi öreg, aztán ott a nehezet csináljuk meg. Andy Reid leszakít egy darabot a ruhájából, bedobja. Carr Sheffers vezető bírót nem lehet meggyőzni pusztán ennyivel. Elveszíti challenge-elést. Miles Sanders igyekszik eladni magát újra a pályán. Ciprusi és jemeni ajánlatokról hall a névvel kapcsolatban. 3. és 1. Nem sneak, hanem a Miles Sanders fut, hát kevés. 4. bohóckodnak, nem bohóckodnak? A bírók is segítenek betolni a járművet, hát az milyen jó, ott megmutatom képen, mert nem hiszed el, úgy akkor most mindenki menjen a páncélautóba, azért zebra arra ritkán ül rá. Hurts akkor próbálna az ideális ívre kerülni, aztán előre szaladgálni, de ott kívül tartja Kalen Sanders, ügyesen defensív tackle, -1 yard, tartott a contained mi. Goddard, belső screen, újra megy a levesbe. Delay helyett időt kér Sirianni, de Gainwell-t letarolja a bolton, ezért kár volt. Eredmény alapú elemzés, ugye? Megcsináltad volna? Jó az időkérés? Nem csináltad meg? Rossz volt az időkérés, hát ennyi az egész. Field goal, 27-21. Ez eléggé szűk előnynek hangzik. Juju Smith-Schuster is így kalkulál, hogy figyelj, ma az lehet, hogy meg lehet csinálni egy támadásból. És akkor átvetődik a sárgán. Pacheco erőfutásokkal jön. Milyen jó lehetett volna amúgy ez az Eagles, hogyha Jordan Davis helyett egy használható játékost választanak. Most gondolj bele. Mert most
Ha itt van Jordan Davis. Nagy darab, nagyon erős, nagyon gyors, az Pacheco így elszaladgál mellett, érted? Simán hatástalan a meccsre, Creed Humphrey-ék ellen. Kiváltották volna Christian Watson-t, teszem azt, és akkor a Quez Watkins helyett ő megy mélyre. Hát akkor lehet, hogy ugyanúgy beszopták volna a futást a Pacheco ellen, és lehet, hogy fölírnak 65 pontot. Juju-t a 30-ason vonja be Mahomes, Sweat beugrik. Ezen a meccsen, amennyiben pass rusher vagy, egyetlen esélyed bekerülni a jegyzőkönyvbe az offside. Negyedik negyedben vagyunk, Kadarius Toney mondjuk eddig eléggé csendben van. Hát túlértékelt az a Kadarius. Hallom a hangokat New York felől. Elvonja figyelmet, Juju újra megjátszható. Ötösen Toney motion, elbújik Kelsey háta mögé, kéri a labdát, Slay, esélytelen tükrözni, touchdown Kansas City. Egy pontossal, jutalomrúgással vezetés van. Se baj, taposni kell tovább a gázt, pontra pontot. Ez legyen a válasz az Eaglesnek. Hát nem ez a válasz, hanem three and out. Oké. Az van. Willie Gay ostromolja Hurtsot, és hát remek atléta azért a Jalen Hurts, nem tudom, mondtam-e már, de az a baj, hogy a Willie Gay még nála is jobb. Pedig jó, linebacker igen, csak nagyobb, meg gyorsabban bír szaladni, úgyhogy nem bír beleállni a passba Hurts. Messze vannak, pont. Na hát akkor lényeges. Van olyan, hogy pont. Toney nem rongyol bele a legközelebbi emberbe, mint egy átlagos punt returner, ugye? Kikerüli a forgalmat, 65 yardot hord vissza. Nem TD. Mikor kimondták a cserét, Chiefs, mind tudtuk, hogy ez lesz a vége. Nem? Én biztos mondtam neked, hogy a Super Bowl-ba Toneynak lesz touchdownja. Aztán, hát mondjuk a pantot nem vitte be öreg, meg kilökték az ötösön. Minden idők visszahordása. De azért némi hatása azért volt a ligára. Az ötösön körhintáznak, ideje elbohóckodni ezt a meccset. Gondolja Andy Reid, ó, hoppá azért. A védjegy maradjon meg. Túl nagy előnyben vannak, nem komfortos a fiúknak, ugye? Hány pontos? Egy. Túl nagy előny. Mindegy, akkor kapjon el egy touchdownt a Sky Moore. Ki más kapná, ugye? Sikerül. Letükrözik Toneyt a másik irányba. Hát akkor ezt bevitték, nincs kecmec, így most már úgy jön vissza Hurts, hogy most már nem nagyon mentek le. Ha innen megnyeri, akkor eldöntöttem magamnak, megrendelem a pólót, most már nincs mire várnunk, ugye? Elérik a first downhoz szükséges 8,5 yardot, a többi az hát jön magától, ugye? AJ Brown sem lazsál, ha már százszor annyi pénzt keres, mint a quarterback. Bár nem keres százszor annyit, mert százat keres ő, és a Hurts keres 6-ot 4 év alatt. Úgyhogy azért az mennyivel baráti barány, ugye? Smith, te meg akár előre is mehetnél. A főnökség szem elől téveszti Devonta Smith-t. Hurts nem, ő látja végig, hogy hova akar menni. 40 yardos töltet. Kilép Devonta Smith, de hát ez a biztonságos, legalább nem dombízzák el tőle. Mindenre megesküszik, hogy benn voltam, esküszöm, benn volt. Hát jó, akkor lehet, hogy most tényleg benn voltál Devonta Smith. Szerencsét, hogy nem TD-m, azt elvettik volna, ami biztos, hogy csalsz valahogy, csak nem tudjuk, hogy. Kettesről, hát akkor betolják a quarterbacket. Jövőre erre szerintem egy Salma Babu is jó lesz. Ugye helyi Taysom Hill. Csak itt nem egy humán lesz a csere irányító, hanem egy ilyen szalmabábú, és ilyen kertésznadrág lesz rajta, Kelsey majd beleszneppeli a labdát a zsebébe, és akkor lehet nyomni előre. Eléri a célterületet, touch. Mert ugye az emberjogi aktivisták tüntetnek Hurts tepsi épsége miatt, hát annyit tolják őt előre, tehát minden baja van ott a darálóba. Úgyhogy beadták a kérvényt, elvileg megengedi majd, hogy legalábbis valami madárijesztővel pótolják a csereirányítót. De azt mondja, Hurts bírja, úgyhogy a kettesnél egy sweepet hívjunk be. Jó. Átveszi 10 blokkónak. Bum.
bedurrantja emberrel együtt labdát. Kiegyenlítés, polippal. Hát a legstílszerűbb dolog a világon. Megcsinálja Hurts a polippot itt a Super Bowl-on. Azért az kemény van ott a végén. Nem annyira riadt meg. Jó van, gyere. Puff. 5 perc, 15 másodpercnél megvan az egyenlítés, 8-as. Túl korán? Hát figyelj, ez 3 támadás, azt mondja Mahomes. Szóval, ki tudja mennyire korán. Juju magára talált, mint a komplett Kansas City offense. 6. elkapása már. Chauncey idegbe van, Gardner Johnson, nagyot nyekken Pacheco az ütései után, valamiért mindig ő ér oda. De örömteli, úgy veszi Pacheco, hogy jó, telibe vágtak, bassza meg, de legalább kaptam labdát. Travis Kelce is jelzi, hogy még a csapat tagja, rég láttuk. Ugye bevált a terv, amit mondtam az első drive-ot, majd abba hagyják. Mahomes egy kis híróborra vágyik, falábbal menekül előre, 20 plusz yardos. Ó, tehát, az már megint csak. Elég komoly, klasszis megoldások vannak itt ezen a Super Bowl-on, itt azért jó fotbalistákat vélek felfedezni. Heroikusan előre megy, satnya bokájával 20-valahány yardot a quarterback. A 2 perces figyelmeztetés már a vörös zónában éri őket. Egy időkérésen maradt Sirianinak, mert egyet gyorsan elnyom, mikor incomplete pass dob 3. és 8-ra Mahomes. De Bradbury-re defense holding, ó, itt vagyunk te. Juju ellen. Hát ez akkor eldőlt. Ha csak a mezőny gólt le nem blokkolják majd. McKinnon nem fut be. Hiába csalogatják a célterületre, hogy akkor legyen TD, hadd támadhassanak vissza. Jeffrey Lurie Eagles tulajdonos zsák pénzt, arany szobrokat, kitöltött Lutra albumot helyez a célterületre, de csak nem tudják becsalogatni vele Jerick McKinnont. Kívül marad. Butker 27-ről becsűri. 8 másodpercet hagytak. Kirúgás után 6-ot. Philadelphia 36-osra bejön. Hail Mary. Éppen csak nincs meg. 20 yardon múlott. Nem ment el a labdat festett részlegig. Az egészen kiváló megoldás volt itt a végén. Fiúk, a legjobb play-t sikerült itt megtartani. Bajnok a Kansas City. Innentől ez lesz így a standard lefolyása a szezonoknak, ha csak valami rendkívüli nem történik. Idén történt rendkívüli dolog, úgy mondják, hogy Eagles, de még így is Chiefs lett a bajnok. Mahomesnak 2. bajnoki címe, már csak 5 kell, és akkor befogja a Bradyt. Hát az nem most lesz, úgyhogy kicsit nyugodjunk le. Akit erről már elkezdett beszélgetni, hova ugrálunk. Nagyobb katarzist érdemelt volna ez a meccs a végén, ahelyett, hogy egy defense holding dönti el. Sajnos az rossz volt itt. Emiatt vagyok csak csalódott, mert egyébként tehát egészen kiváló fotballmérkőzést adtak nekünk. Meg úgy a szezon is jó volt. Én azért elnézegettem. Jalen Hurts bizonyított a Super Bowl-on, hát nekem legalábbis mindig ez a vége, hogy csak nekem, aztán majd a külső hangok jönnek, hogy hát azért nem biztos, hogy majd jövőre. Legközelebb már biztos, hogy más stábbal kellene jönni, kevésbé komplex kerettel kellene visszatérni a nagy színpadra, hát már biztos nem sikerül, igaz? Ennek a Hurts nevűnek, hát most már tényleg láttuk a tetejét, most már elég legyen, hagyjad abba a fejlődést. Amúgy, ha lett volna Pestrás ezen a meccsen, akkor ma bajnok az Eagles. Csak mondom, de nem volt. Nagyon nem kell kutatni, mi volt a különbség az alapszakaszhoz képest. Millió-billió szek, ugye, rekordokat hajhásszák. Igen, most meg nem volt. Sehány. Jó, de hát a szek az nem minden. Nyomás, ugye, nyomás az mennyi volt? Az is 0 volt. Lefele kerekítem, ugye, nem volt. Ezen elment a dolog, ugye, mert Jalen Hurts nyilván elhagyta a fumble-t, az ott kínos alapvetően, de
Azért itt tartott a lépést Mahomes-szal. Na most, mi más szeretnél ugye alapvetően, de hát így elvileg a csoda keret, amit kialakítottak köré, az bizonyos csapat részekbe csődöt mondott. És ez legtöbb mérkőzésen még az NFC Beast-ben is ugye hát elég. Itt most nem elég. Itt a Mahomes van, itt a Superliga van ugye. Hát csak az lett a vége, kérem szépen, 2022-es idénynek, hogy a Superligának az egyik képviselője megnyerte a bajnokságot. Véletlen lenne? Most itt egymást ökölpacsizza Denver, meg a Las Vegas, meg a Chargers, hogy hát igen azért. Mi úgy beerősítettünk, hallom, marha erősek vagyunk, hogy ennyire harc edzett csapat lett ez a Chiefs. Nyilván megnyerik. De hát, hogyha mi kerültünk volna oda, akkor mi nyertük volna a bajnoki címet. Superliga márciusban megalakult, februárban elvitte első bajnoki címét. Tények önmagukért beszélnek. Alapvetően jó helyre kerül a bajnoki cím. Jól fociztak. Kansas City beliek kiröhögték a konkurenciát, akik ott ágaskodtak nekik a szeptember elején, aztán végülis az AFC nagy részével is elbírtak. A legkomplexebb csapatot is lenyomták, úgyhogy azért irgalmatlan mennyiségű újonc snap volt ebben a rosterben. Mondjuk a draft elemzésnél mondjuk top 3-as klassz volt ez a Chiefs, hogy azt eltaláltam amúgy. Bejöttek a dolgok, be is kell jönni a továbbiakban is, hogyha versenyképes keretet akarnak Mahomes körül tartani, de hát ő azért aránylag magas szintet hozni fogja, úgyhogy könnyű körülötte kísérletezni. Úgyhogy jövőre újra megpróbálják. Nem tudom, hogy az Eagles ugyanekkora kihívó lesz-e, mert ott is azért döntéseket kell hozni, de hogyha megtalálták az emberüket Hurts-szel, aki folyamatosan tudja a liga teteje, quarterback teljesítményt tartani évről évre, akkor nagy baj náluk sem lehet. Úgyhogy igen jó futball mérkőzéssel búcsúzott az idény. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt, aki velem is végigkövette a komplett szezont, ki tudja mióta, vagy csak így olykor-olykor ide tévedt. Rendkívül sikeres idénynek ítélem meg ezt egy csatorna szempontjából. Sikerült az összes forduló, összes mérkőzésével foglalkozni. Úgyhogy ez szinte már hihetetlennek tűnik, de a harmadik szezonban is összejött. Nagyon büszke vagyok rá, és köszönöm nektek, hogy itt voltatok, és adtátok a motivációt. Szerencsére csak itt a legvégén voltam annyira göthös, hogy kimaradjon valami, és ez nem a szezon közepén ért volna, mert akkor nem tudtam volna magammal mit kezdeni. Most kicsit pihenés következik. Az FCS összefoglalókat megpróbálom kirakosgatni, de kevesebb, ritkásabb tartalom van nyilvánvalóan már most is, ugye, mert kevesebb a meccs. A holt szezon az még le fog menni. Úgy, ahogy az előző, ami a draftot illeti, ami az átigazolási piacot illeti, és előtte is utána is, már ami a draftot illeti, tervezek rengeteg anyagot ebben az évben is. Aztán, amikor majd jön a nyár, akkor átnézem majd, hogy minek van realitása következő idényt illetően. Nem valószínű, hogy ugyanilyen lesz, mint a mostani. Úgyhogy várlak titeket majd a következőkre is, köszönöm az egész éves figyelmet mindenkinek, és jó pihenést mindenkinek a holt szezonra. Nézzük a jó oldalát. Már csak 8 hónap, és jön a futball. Szevasztok!